Na, sziasztok srácok, én a Roblox vagyok, és a mai videóban Minecraftozni fogunk nem mással, mint gamer tesókkal. Nem lesz más, mint 10 perces gyémánt kihívás. Nálam van az időzítő, te nem látjátok, de elindítom majd. Na, kész vagy? 3, 2, 1. Szia! Elindult az időzítő. Bye bye! It's so crazy. Oké. Bra. Bro. Yeah. Ha. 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 Na, Ha. Roblox jó. Ha. Ugye Minecraft. Ha. Én falusi vagyok, ember. Ha. Meg falon élni se élsz falon. Jó van, de falusi vagyok. Ha. Lehet zsákmányolni a másiktól. És lopni. Igen. Bármit lehet, csak 10 perccel gyémántot kell keresni. És Csináljuk már meg azt. Megcsinálom Megcsinálom a spírt. Megcsináltam. Egy perc már le is telt. Jó. Én megcsináltam a spírt. Ügyes, hogy igen, az új update-ba játszunk, Bám. új verzióban, a legújabban. Meg is öltem a bárányt. Szegény vagy. Hát na, kell a kaja. Csend. Halljál már meg. Úgy. Hopp, hopp. Hoppá. 2 ütés volt. De nem kaptam. Ja, de megkaptam. Nem hülyéskedni kéne, hanem Tudom. gyémántot szerezni, már másfél perc letelt. Jó van. Most szedek kőt. Találtam egy kis bányát. Jó, jó, jó. Mi volt ez a hang, bro? Nem tettem be semmi módot. Miért hallottam egy valami furcsa hangot? Azért mert ez a Minecraft. De ijesztő hang. Ez a... Nem értem, miért tette be Notch a játékba ezt a rémisztő hangot. Azért megjegyzem. Jumpscare-eket. Bro, kéne. Megcsináltam a kőszpírt is. Jó, balta, csákány. Ember, nekem meg lett már a rendes kőszett. Bro. Nem tudom, nekem van. Jó, megyek fel. Hol vagy? Jó messzire elmentél. Levadászlak. Hova tűntél? Bro. Legugoltál, maskammal? Most akartalak volna követni. Nem engem kéne elkapja. De, hogy lopjak tőled? Na, próbáljuk ki a kőszpírt. Na, kapja már. Egy. Nem. Na! Na végre. Bam! De anyámá! Anyámá, nana! Banana. A skibidi tollat. Bam! Meg is öltem. Hol vagy? 4 perc már le is telt. Hogy? Hát úgy, hogy telik az időtől a késés. És a falubolton állok? Az is az a lényeg, hogy legyen nálad gyémánt. Jó, keresek is falut. De még mindig le vagy kugulva.
Fú, de nagy bánya. Megpróbálok menni. Majd én hívlak meg. Hát... Mi ez a lyuk? Ez nem tud így spawnolni. What? Találtam egy lyukat. Az erdő? Igen. Egy fa mellett? Igen. Itt vagy. Hát persze, hogy itt vagy. Hát, ha erdőben van, akkor nyilván fa mellett észli. Nem, már megint legugultál. Kevesebb, mint ha 4,5 perc van. Bro. Én azt hiszem, jövök érted. És levadászlak. De menekülsz, én meg rohanok, érted? Nem menekülök. Hát akkor hogy ment lejjebb? Az a kis kocka. Még mindig nem látom a neved. Van ágyad? Szed, tudok lekaftolni. Van, mint zombi. Csináljál azt, hogy Nem. hát akkor éjszaka kell végigcsinálni az egészet, és lehet, hogy megnyom téged valami, és akkor elveszíted a cuccodat, és akkor előről kezdesz mindent. Jó, én meg látom a neved. Ahogy gyere ide nyugodtan. Jó, Szép mob parti vár majd rád. látom a neved, és követlek. Csak ne nézzél hátra. Mert az a nuboknak a trédje. Miért kellett legugolnod? Tudom, merre vagy. Csak... Épp jó! Ez a... Csapdád volt? Bro, no! My hotspot! 2,5 perc van hátra. 2,5. Bro, Igen. akkor És levádolsz. még a bányába sem mentünk le, sőt, még vasunk sincs. De nekem már van kőzettem, neked nincs. Nekem is. Akkor van. Jó, én megyek bányázni. Bányázni. Bro, bányázni. Szín! Yes. Leszénem, szénem, leszenem, szenem, leszenem, szenem, nem. Mi? Így nem lehet! Ember, ez a... Te tanáltad ki, nem értem. Miért? Majd a videóban Mi? Hogy változott át a beszéded? Átváltozott a beszéded. Ember! Tedd vissza a hangod. Hát furcsa! Én nem csináltam meg sem. Hangmoderátor. Olyan hangmoderátor. Ember! Van. Nagyon vicces vagy. Van nem ilyen. Vagy meglátod a videóba. Vas. Jaj, ne. Vas, amit egy perc van hátra. Fú, de csaló a hangod. Annyi nem megy ki a vas, és nem találjuk ezt. Jaj, ne. Na, milyen a hangmoderátorom? Vas!
Igen, és ki is törtem. Érted? Fél perc. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, Annyi vasat találtam. 2, 1, lejárt az idő. Csaló. De ember, így nem is lehet találni vasat. És vasat gyémántot. Hát, srácok, ennek a vége lett. Hé, nem te vagy a youtuber, és te is youtuber vagy, de nem a te videód. Nem vagy youtuber, tessék, csak videós, még az se. Kezdjék. Jó, de nem te köszönsz el a videóból, hanem én. Akkor köszönjél el, mert lejárt az idő. Vesztettünk. Várjál már. No, ennek a mai videónak vége lett. No, sziasztok! Ja, és iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a többi videóról. No, sziasztok!